Az elmúlt napokban többfelé esett egyhavi mennyiséget meghaladó eső, de vannak olyan helyek is az országban, ahol már két havi csapadék hullott. Az Országos Meteorológiai Szolgálat hivatalos tájékoztatása szerint megdőlt a január 9-ére vonatkozó országos napi csapadék rekord a Bakonyban. De nem csak a Bakonyban esett nagy mennyiségű csapadék, itt Fehérváron minket sem kímélt meg az eső. Itt a Murvás parkolóban gyakorlatilag bokáig ér a víz. Az autósok jobban teszik, ha elkerülik ezt a területet, ha nem akarnak tengelyig gázolni a vízben. A parkoló annyira megtelt vízzel, hogy a Városgondnokság szerdán éjszakától ideiglenesen kénytelen lezárni azt. A terület magánterület és nincs vízelvezetése, ezért a szakemberek csütörtökön megkezdik a parkolóban a felgyülemlett víz kiszivattyúzását. A tájékoztatás szerint a hét első napjaiban egy mediterrán ciklon alakította időjárásunkat, ennek köszönhető, hogy az ország nagy részén jelentős mennyiségű csapadék hullott le, illetve a szél is nagy területen erőre kapott. A legtöbb esőzés 48 óra leforgása alatt a Dunántúlon volt, nagy területen 40-50 mm-t meghaladó csapadék mennyiségről érkezett jelentés, de akadtak olyan helyek is, ahol 80-90 mm csapadék is összegyűlt. A hétfői nap folyamán meg is dőlt az országos napi csapadékrekord. Bakonybélben ugyanis 71,1 mm-nyi csapadék hullott, és kedden még további 21 mm hullott Bakonybélben, ami azt jelenti, hogy például ott több mint 90 mm csapadék gyűlt össze 48 óra alatt. Ez azért is érdekes, mert az országos átlagos január havi csapadékösszeg 33 mm, ennek több mint kétszerese, majdnem háromszorosa hullott le egyes településeken két nap alatt. A folytatásban is kitart a nyugatias áramlás, de továbbra is enyhe levegő érkezik fölénk. Mindemellett pedig frontok is érkeznek, majd így időszakos csapadékra lehet számítani, viszont a mostaninál azért kevesebb eső fog hullani, és a jellemzően eső lesz a jellemző, legfeljebb a hegycsúcsokon fordulhat elő halmazállapotváltás. Molnár Anna hozzátette, az elmúlt napokhoz hasonló esőkre most nem kell számítani.